Na, szevasztok srácok, én Kocsa vagyok, és ebben a mai videóban bedwarszozni fogunk a Lifeboat szerveren. Reméljük nem leszek béna. Hogyha nem annyira jó a videó, akkor majd írjatok kommentet, hogy akkor jobban nagyítsak rá, mert nekem a falon van a tévé. És aki tudom megoldani. De remélem azért még jó. Na, erőforrások betöltése. Jó, minigame szelektor. Jó. Oké. Jó, sárga bet. Amúgy, ha ismeritek Mr. Etilopot, én vagyok a barátja, meg is kérdezhetitek. Csapattársam az egy hacker. Hát akkor ez így, akkor ezt tudni megnyerjük. Tudom, lehetett látni, hogy ott repült. Ez lehet így easy win lesz így. Hogy hacker a csapattársam. Nincs mögöttünk senki. Ókaj. Hallod? Úgy ti láttatok valakit? Akkor így hátrafordultam? Vagy csak én vagyok hülye? Hát csak én vagyok hülye. Aha. Fölöket le. Miért van itt ennyi hülye narancs? Beszállok ebbe a bunyóba én is. Jó, egy kill. Még azt nem bírom eltalálni. Amúgy nektek megvan ez az érzés, amikor... Jó, akkor ha mondom végig. Megvan ez az érzés, amikor valakit meg akart, vagy valamit meg akartok mutatni szülőnek, vagy bárkinek. És akkor így egyből elrontjátok, de amikor nem figyelnek. Én most is így néha ilyen 40 killjeim vannak így izébe. Most meg már első percben már kitörték az ágyunkat, meg minden. Ez ennyire idegesítő tud lenni néha. Csodálom, hogy nem estem le. Ne, itt van az a paraszt, hagyjál. Persze, hogy engem támadnak meg. Te ki más, te én vagyok a kis kedvenc. Ezt mondom, nézd meg. És már spectatelek is. Aha, az jó. A next match. Ez amúgy olyan idegesítő, amikor így gondoljatok bele, hogy így elkezdek videózni, meg akarom mutatni egy ügyes, hogy nem flex, hogy egész ügyes vagyok Bedwarsba, és akkor persze én valami nem tudom milyen roham, hogy soha nem sikerül. Amúgy majd a kommentbe írjátok meg, hogy milyen tartalmak legyenek, hogy legyenek Minecraft ilyen parancs tutoriálosok, ezt már Mr. Etilopnál láthattátok. Erről már csinál. Fúha, mindig inkább nem mondok semmit. Magas, hogy már itt vannak a szigetünkön. Egy hacker ráadásul. Jó, kilépett. Amúgy légy ne írjatok olyan kommentet, hogy negatív kommentet, hogy rohadjak meg ilyesmit, mert nem az, hogy magamra veszem, csak nem annyira jó, nem esik annyira jól. Na, most visszakapta. Figyelj. És nézd, saját csapattársam kiüti alólam a talajt. De okos. Nagyon okos vagy. Hát maga nagyon okos. Hát ez nem volt nehéz. Remélem most már kicsit jobb leszek, mert már elég régóta bedwarszoztam. Még az ágyunkat lehet kicsit jobban be kéne védeni. Csak előbb szeretnék magamnak egy jó szettet. Ha már lövöldöznek ezek a csicske. Ó, te. Mindegy, inkább nem beszélek csúnyán, mert letilt a YouTube.
nem szeretném. 50 szabad cél, mert akkor már tudok majd nektek élőzni. Jajaj, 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 jajaj. Az a durva, hogy tegnap raktam fel egyik rézsetes videót, és már 500 megtekintés. Ajaj, támadnak. Jó, iron kell. 2 goldunk van. Mr. Repülők majd tuti kommentálni fog. Szép. Ugye. Azt a csapattársam jitterezik. Nem tudom, lehet hallani. Szerintem nem, amúgy, de lehet hallani, hogy így nyomogat, így nyomja. Vagy egy hacker, vagy valami Hyper Pro. Vegyünk egy vasmellest. Jó, már a védelmünk így egész jó. A kard az fakar, tehát az még szegényke, az még semmi. Ez a csapattársam, ez nem tudom, ez valami jitterezik, tuti. Hallod, ez a nyilvessző, megkérdezhetem, honnan jött? Ja, a citromoktól, hát ki mástól. Ugye ez a citromok marra genyák. Genyók. Figyelj, most... Hallod? Ez hihetetlen. Még ezen kívül még lesz egy kör, és akkor lesz vége a videónak. Majd ugye még kommentben még azt írjátok meg, hogy na, mit akartam? Na igen, azt akartam, hogy rakjak fel még sok vonatosat, vagy ne annyira sokat. Hogy inkább Minecraft legyen, vagy jobban értekelt titeket így a vonatnézés köre. Tehát nézd meg. Én vagyok most ilyen szerencsétlen. Föladjunk, amikor fogok játszani egy kört egyedül, akkor mindenkit learatok. Mindig ez van. Na, végre legalább egy jó kill, amit láttatok ti is. Az meghalt. Hát hogy halok meg? Mindegy. Oké, nem rage-elünk. Kacsa nyugodt marad. Kacsa nem rage-el. Jó. Csak azért nem akarok fészülét, mert úgy nézek ki, mint egy őskori kutya amúgy. Tehát azért nincs a fészülje, mert úgy nézek ki, mint egy disznó, aki most jött ki a melóból. Amíg a hajam sem áll normálisan. Úgy nézek ki, mint egy csöves. Azért nem akarok csak egy 10 000-nél face reveal-t. Mert amúgy felvállalnám azelőtt is, hogyha nem úgy néznék ki, mint egy disznó. Jaj. Let's go 50 sub. Oops. Jó. Hát nincs nálunk valami sok cucc. El kéne menni Ironért. Ezek már fölszedték magukat. Jó. Csapattársammal megint jitter. Aha, fireball-hoznak. Jó. A csapattárs. Jó, az ágyunk legalább most jól be van védve. És így terrakottat akartam venni. Na. Terrakotta. Ami nem tudom, néztétek itt a 1.21.30-ban már a marhahús, az már nem marhahús, hanem ilyen jó magyarossal ír, vagy steak esszel. Egy csávó így fölír valamit oroszul a csetre, hogy kicsi nem tudom. Itt egy kék. Csak volt.
Ha valami nem tetszik, például így a stíl... Azt nem látta senki. Tehát, ha nem tetszik a stílusom, vagy bármi, akkor szóljatok azt, akkor abba hagyhatom a videózást, vagy akkor változtathatok. Aha, itt ment el a fejem fölött egy fireball. Az a csapattársam az nagyon föl van pörögve. De felveszem a hangerőt egy kicsit. Jó. Jó arany. Jó zsír. Meg... Hogy az Isten áldja meg. Jó, legalább nem halok meg. Aha, lőnek ránk, én fedezékbe húzódok. Vegyünk vasmellvértet, lőpet. Kell még 7 darab vas, azt akkor tudok venni diakardot. Eddig vasmelles kőkard, mert ugye 7 iron, mert megvan a diakardra az arany. Csak ugye még iron kell iron. Nem tudom mi jut engem. De amúgy jó lenne, ha a karakterem meg ugrani, azért bírna valamennyit. Ez nem tudom most mi. Nem tudom, hogy hallatszódik, hogy így klikkelek és így nem ugrik, amikor így leestem előbb. Már várom az 50 szabot. Végre. Jó. Oké, vasmellvért diakard. Megint lebontották az utunkat. Ja, endstone-nal építünk, ilyen gazdagok vagyunk, az is jó. Az is jó nekem. Endstone még erősebb. Hadd. Ja, ezt a bugot ismerem, valamikor van ilyen láthatatlan tűz. Erre. Aha, most a kékek most kapni fognak a szájukra ezért. Na, hol is van a fireball? Jó, vettünk 3-at. Oké. Fireball. Itt van a láthatatlan tűz. Szerintem. Nem, most nem gyulladtam meg. Előbb meggyulladtam. Egyszer az esküszöm, hogy egyszer volt olyan, hogy na. Szóval volt olyan, hogy egy ilyen láthatatlan tűz volt, amit el lehetett oltani. És így állandóan belesétáltam, és nem láttam. Ki jut. Aha. Jó. 18 arany. Vegyünk diaszettet. Jó, zsír. Nem sikerült. Hát hi a citrom. Megkérdezhetem, mi lökött le? Ja, egy hülye gyerek. Amúgy én megnézem, mindig a narancsok ölnek meg. Tehát majd én is meg fogom őket szivatni. Ups. Jó. Mi srácok, írjátok már meg, hogy hónap nektek lesz sportnap a suliba, mert nekünk lesz. Jaj. Kellett venni sportcipőt. Nekem jó, legalább elmarad a irodalom. Irodalom nem marad el, csak a szigorú irodalom tanár nem lesz, hála Istennek. Hogyan szívos meg egy gyereket? Így. Aha.
Az mi az Isten? Azt ti láttátok? Elkezdték ütni a csapattársamat, és én így lerepültem a semmitől. Persze nem találom el. Megkérdezhetem, hogy a bőrszedben én vaskarddal voltam. 5 ütésben nem halt bele. Vagy nem tudom, engem majd megszámoljátok. Hát így láthatok, hogy egy jó párat beleütöttem. Ő meg a mögött a csapattársa fokarddal 2 belém ütött, és meghaltam. Tehát itt a live-bóton vannak érdekes fizikák. Ez komoly. Na mi lesz ebből? Ezt a citromot én ezt lelököm. Vagy legalábbis valamennyire. Hallod? És a skeleton törret lelót. Vagy lelót. Lelőtt. Lelót. Meg egyszer volt, amikor Ghost Watcher... Tényleg amúgy majd legyen Ghost Watchers live. Mert nekem van. Vagy live? Videó. Na mindegy, egyszer Ghost Watchers vagy bejoinal a egyik angol csávó, és ugye azt mondom neki, please, valami nem tudom, mit ad, de please, azt mondtam neki. Jézus. Tehát miért tudok ilyen égő lenni? Meg azt hittem, amikor az ismerősök előtt történik, meg húha. Meg úgy megvan az érzés, amikor így rohadtul nem akartok suliba menni, mert így annyira ábosak vagytok, hogy ez a bírtok fölállni. És egyszerűen így anyátokba beront, mint egy kommandós, és így ordít, hogy na kihúzol az ágyból, és indulsz suliba. Meg amikor ugye én már egyedül megyek, valamikor, nem mindig, bár már általában elég sokszor, majdnem szinte mindig, hogy az a rohadtul letenni a táskát, bezárni, vagy elővenni a kulcsot, kinyitni az ajtót, kitenni a táskát, utána bezárni az ajtót, fölvenni a táskát, tehát ez a... Meg még egy jó catfish, de tudod, nem az, hogy mondjuk nem baj, mert legalább megyek valami jó helyre, hanem suliba. Tehát egy kis motiváció nincs. Az jó. Öljük meg ezt a gyereket, ennél sok gold van, jó. Szép. Amúgy kicsit biztonságosabb utat csinálhatnánk. Így könnyű róla lesétálni. Jó. Amúgy majd küldjetek egy W és szívecske tehát egy W-t meg egy szívecske emojit, hogyha így tetszik, hogy videózok, és hogy ne hagyjam abba. Hogyha hagyjam abba, mert rohadtul nem tetszik, akkor meg írjatok egy középső ujjat, vagy valamit. Reméljük nem írtok középső ujjat, mert kedvesek vagytok. Hát ezt jól orromba kaptam. Na, vegyünk valami jó szettet. Vas szett jó lesz. Van egy ötletem. Arra mennyibe kerül a Bridge Builder? De Auto Bridger. 2. Jó, hát ez sokkal egyszerűbb. Ezzel még plácsolni is lehet. Amúgy, csak most nem akarok. Jaj. Nem baj, legalább egyet bele tudtam ütni a citromba. Yeah!
ezek a fireball háború, ez egy kicsit, ez így megőrít. Jó, oké, hát tudok ugrani. Oké. Jó, 3 autobridger. Próbáljuk meg a citrumokat leostromolni. Hogy várjál, meg ne ostromoljuk le a citlomokat, hanem... Citlom. Hallod. De itt össze. Citlom, Jézusom. Előbb veszek egy csákányt, hogy ágyukkal tudjak valamit csinálni. Veszek egy ollót betesszük ide. Nem. Csákány, olló, ezt ide. Oké. Autobridgerek készen állnak. Jajjaj, most majdnem leestem. Na gyertek, citromok. Hallod, együttés vagyok. Ez mi a jónás Isten? Jó, van már. És belejtse csak egy gödörbe. Az jó. Seggembe robbant egy fireball. Hogy állunk, 16 embert töltöm meg, és 19-szer haltam meg. Hát kerüljünk már előnybe, ha nem. Hát csak a pancserok vannak hátrányban. És én nem vagyok pancser. Yeah. Stained glass. Oké. Minden szipi-szupi. Kéknek törték ki az ágy... Aha, kékeknek. Megérdemelték. Szerintem megpróbálok még egyszer így kitörni az ágyukat. Kell minimum kőcsákány, de jobb lenne a vas. Elmegyünk egy kis goldért. Ezek a seggembe robbanós fireballok nem a kedvenceim. Mert elég erősek tudnak lenni. Na, nem leestem. Aha, megint seggembe robbant egy. Csak egyszer jussak be a izékhez. Ami a nevekhez. Ilyenkor itt lenne akkor... Mr. Ilyenkor ő. Jó, akkor a mi a nevéket majd megpróbáljuk leostromolni. Mi a neve kapitány? Biztos nagyon ügyes. Ez a tipik Colt amúgy. Persze, hogy nem tudom eldobni. Az mi az Isten volt? Remélem, hogy meg is halok. Mikor tört ki az ágyunk? Mindegy, még egy utolsó kör, aztán szerintem vége lesz a videónak. Vagy nem, most ne Bad Wars legyen. Akkor menjünk valami, akkor kicsit megmutatom egyik világomat inkább. Hát, máig legyen. Jaj, most valamelyikből leléptem, nem baj, megnézek mi van ott. És véletlenül beleléptem. Jézusom, hogy mi van? Egy vödör felnőtt leucisztikus axolotl. Wow. Ja, az a robbangatós világ, ahol a kék axolotlt próbáltuk. Rakok le egy pár leucisztikus axolotlt. Itt van a leucisztikus axolotl. Leucisztika. Hát szia. Na mindegy, szerintem kék a szemek. Na. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, feliratkozást, mert nektek csak egy gombnyomás, viszont én annak nagyon örülök, és ráadásul ingyen is van. Köszönöm, hogy végignéztétek. Sziasztok!